Figyeljetek, jó az idézet, olvassa a Gréti, ami a táblára jön. Eljutottak a harmadik emeleti 308-asba, majd a felnőtt névállás küszöbére is. A fák valójában teherbe esett lányok, párban állnak, mert tudják, hogy ők párok. Ha meghal Dezső, elmegyek hozzátok, ha belefért is, belerakhatjátok. A sírásban nincs se szép, se jó, se semmi, és nem is értem, hogy miért kell itt lenni. A láthatáson Szent Antal volt a várta, aki nem ismerte, azt is megbabonázta. A fák valójában teherbe esett lányok. Ha kifordítom, ti is kifordíthatnátok. Én tudom, ő tudja, és talán ti tudjátok. Én beleakadtam, ti is beleakadhatnátok. Ha nem, hát nem is kell nekem élet. Ha Dezsőt kiássuk reggelre, felébred. Harmadik napra nem is lesz ott Dezső, csak az alakját őrző értékes lepedő. Ha nem, hát nem is kell nekem élet. Ha Dezsőt kiássuk reggelre, felébred. Harmadik napra nem is lesz ott Dezső, csak az alakját őrző értékes lepedő. Örül majd, és gazdag lesz, aki látta. Nem örül majd, és szegény lesz, aki várja. Nekem, te nekem, ne neked a kenet, ne. Fejekből fejekbe, kezekből kezekbe. Ha nem, hát nem is kell nekem élet. Ha Dezsőt kiássuk reggelre, felébred. Harmadik napra nem is lesz ott Dezső, csak az alakját őrző értékes lepedő. Ha nem, hát nem is kell nekem élet. Ha Dezsőt kiássuk reggelre, felébred. Harmadik napra nem is lesz ott Dezső, csak az alakját őrző értékes lepedő. A fák valójában teherbe esett lányok, párban állnak, mert tudják, hogy ők párok. Ha meghal Dezső, elmegyek hozzátok, ha belefért is, belerakhatjátok.